És üdvözlök mindenkit befelé. Ismét egy rövidke kis stream. Sokkal később, mint ígértem, és eleve úgy volt, hogy ezt a napot inkább kihagyom, de most már csak azért is muszáj lesz. Ezen a héten most már tartani kell a ritmust. Legalább most februárban visszatérek rendesen, ahogy kell. Jaj, 17-tel növelem a bitrátás, remélem nem amlik azt a semmi. És 2067-nél tart. Úgyhogy tök mindegy. Meg még előtte. Ahogy mondod, de most már kus. Miért mindig ilyen hangerőn, nem tudom. Készítek mellé egy random csapatot. Lesz az iFurina. 12-es Chevrolet, nagyon jó lesz a doménbe. Végre. Ó, és egy Nahida, nagyon jó, nagyon jó. Furinával jók lesznek. Na. És kivételesen egy jobb csapatot létre tudtam hozni. Barbara ellenhílel, Chevrolet meg Nahida. Meg jól nyomják majd együtt Furinával. Mehetünk is legalább freedomot szerezni, főleg, hogy az most nem prioritás, hanem a cleansing heart, az Oceanaid. Szinte csak Oceanaidot kellene gyilkoljak ahhoz, hogy vegyünk valahol artifakteket, hát ha kiúztak a trágyadomból. Egyelőre nem úgy néz ki, mindegyik ilyen, meg olyan, meg amolyan. Mastery túl magas, neki nem kell. Mondjuk amiatt ott is van defense flat, viszont mastery. Ez egyelőre jobb lesz akkor. Nincsen flat, hanem százalék. Ez legalább jobban mutat. Jó, csak a flat defense miatt. Nem érdekel, hogy várjuk volt. Nem volt szeretem, úgyhogy marad ez. Nem érdekes, és a mastery-re ráteszi, mert miért ne? Kétszer is. És jó, mint az 65-ös, már ki tudja, hogy meddig viszi még el. Jó, ha már ilyen kevés rezinünk van, 2 boss fight mindenképp kellene vele. Chevrolet nem néztem. C0-án vagyunk, az remek. Nagyon soká lesz az a 2 robbanó kis bomba alatta. 6 energy, recover. Itt 2 chain explosions, ez lesz az. Sniper induced explosion, ez is csak a C2-nél, mint Ambernél, akkor van valami még jobb hatása az elementáljához. Ja, ez is sima lesz, de azért valami legyen. 生物の姿形を羨む純粋はあらゆる形へと
random csapatnak még mindig random csapat, de... Tartsuk a tartatót. Egyébként... Fegyverből hozhatta volna Barbarának azt a fizikülöst. Azt is nem tudom miért Lizán tartom. Az csak 40-es szintű. Kártyákkal persze nem lehet váltani. Kimenni meg már nem akarok. Ki akar betámadni? Írjon a chatre. Máskülönben nem jöhet. Na. Azt látom, hogy felrobbanjon alatt, de biztos, hogy körzetében volt egyáltalán. Hogy felért volna odáig. Kettő meg is volt rögtön. Hát hiába. Mókusok meg megint a madarak. Jó, szintet most távol el fognak nagyon lépni. Adatakos rarté. Jó, mesztrie is van. Jó, nem biztos, hogy leváltanám. Ennél jobban nem mond sehova. Ja, nézzük, mit dob. Atakra rá, nagyon jó. Persze még 15 darab kéne tőle. Még hydróba hogy állunk? Craftolható 9. Teljesen jó, pont nem az a kristály, amit éppen craftolni kéne. Én vagytok, de nagyon. Na.
Nyilván, hogy jössz, pont nem akkor, amikor... Jó, be tudja mérni, de nem tudja bemérni. Még ha ott van olyan magasan. És persze megint nem tettem át arra a fegyverre, már nem mintha fiziküllel Barbarával annyira sebeztem volna vele. Egyébként láttam egy videót, ahol megpróbálták 4 Barbarával legyőzni az oszonaidat, és sikerült nekik. Ez már megint a kukába. Még ha már olyan nap jöttünk, amikor minden elérhető, akkor legalább egyszer menjünk be a domainbe. Jó, most már ráteszem azt a fegyvert, mert miért ne? Jó, szorpoljunk. Hát, ha ér valamit. それとも軽作の水を犯すものか。生物の姿形を羨み、純粋はあらゆる形へと変化する。この水の力で裁きを与えよう。Nem olyan adja bele a fizikült. Sőt, egyáltalán. Egyébként a címbe beírattam volna azt, hogy megyünk a hegyekbe is. Na. Így is mindig beírom. Harmadjára csak beadja a rákokat.
Ott volt egy 1217. 空から雨が降る限り水は消えない Ja, az külön még physical damage-es artefaktet is kéne betennem, de rohadtul nem akarom. Így építeni Barbarát pedig? Pedig lehetne. Hello, Dennis. Jó, egyébként őt is csak egy következő fejlesztésbe lehet majd. Abba is lesz majd legalább 3 boss fight. Ma úgyse lesz meg, úgyhogy... Bár mert még egy boss fight, és akkor egy 20-as, ha összegyűlik, össze is fog gyűlni. Ja, akkor még egyet, mert miért ne? De akkor már adjunk már neki egy fizikulós artit. Csak hogy elszorakozzak. Defense, Geo, Attack, Cryo, Anemo, Pyro, Dendro... Nincs egy fizikulós? Egyáltalán? Akkor mi van Razoron meg? Itt van, amúgy nem rossz az a fizikulós. Jó, ki lehetett volna itt választani. Set filter, ja, hogy jó. Ezt kikapcsolja, és akkor ide. Fizi. Ja, sinnyenét gondoltam, ő volt a legjobb. Csak kipróbálom, hogy jelenleg mennyit tudok sebezni rajta ezzel a fegyverrel. Még 40-esen is. És nem akarom egyelőre fejleszteni, csak ránézek. 400-ot, ez ott az 1900-as. Nagyon sokára adja be. Nagyon nem akarja adni. Még előről kezdi. Oké, nem találom el a... Except. Egy másodperccel volt rá. És ilyenkor meg kidob. Na mindegy, mi akkor hátradőlünk. Na, látom, meg lesz zsibály. Nem várunk senkire. Én addig próbálom itt legelni. Ja, meg furina fizikőle is tudtam volna. Ha bármi baj lenne, akkor... Nye. Jó, 1927-et tudok fiziküllen leverni neki. Nem rossz.
が水の力。形は整理。Egyszerre 3 rohadjon meg rám száll. Hoppá! Ugye elkezd minket betenni a mosásba. Ott volt az a bolt, ami járt közöttük. A fegyver rakozott nekik. Na. Mindig, amikor megfutnám, akkor megakad a víz miatt. Igyekezni a submerge-et. Várj! Hát a kinicsással nagyon lehetett bemérni. Megy a fizikül. És persze megint ezeket a beméretetlen madarakat. Na, ott egy 200-ast, az is valami. És természetesen abszolút hatástalan, mert azonnal felhívezi azt a páros százat, amit rámegyek. Nem tudom, hány csapás kell ahhoz, hogy egyszerre beadja. És nem olvastam utána teljesen. Normal and charge attacks have 50% chance. Ő olyan gyakran azért nem jött. Csak miért mondtam meg közöttük olyan gyakran? Inkább Furinával kezdtem el csapkodni. Sokkal többre megyek. Na, csak vége van.
A domainbe így még rosszabb lesz, de szerencsére most nem megyek oda majd, ha bejön az a maradék 3. Jó, egyelőre ennyi, köszi az asszisztot. Bár így még nehezebb volt. De pont azt a 2 karaktert hagyta benne, aki teljesen haszontalan rá. Na de mindegy is. Minden ez így megvolt. Jó, Felonious Floaters azért még megnézem. Legalább az egyik napi legyen meg. És még mindig nem tudom, mi értelme van annak, hogy megcseréli a karaktereket, csak hogy összekavarodjak még jobban. Arra nem botlanék bele a saját nyelvembe. Most meg inkább. Jó, már nem vagyok csatában. Vissza a fegyverünket, ja, az Lizán volt. Képes voltam 2 mentésen is Lizánra rakni azt a fegyvert. Mert már mindenki másnak elosztogattam. On taste of home, gentleman strikes in broad daylight. Impregnable defense, az se lesz rossz. Ha már itt vagy. Ne fogyjanak annyira a pontok. Jó, Furina már nézze őket kilométerekről. Ezt a csapkolódó ásós treasure hoarder még egy muszonó hitatási se állítaná meg. Olyan hévvel jön mindig. Azokra a szumerzsói gombákról nem is beszélve. Na, be akartál. Ez egy megcseréli. Annyira utálom ilyenkor. Basszus, emlékszem ezt. Volt olyan, hogy 10 percig kerestem, hogy azt a másik csomagot hova spawnolt el a mosok. Még amikor először megjelent ez a napi quest, akkor nem oda tette mindig.
Jó, és már csak tengeren van hátra. Akkor egyelőre ennyi. Legfeljebb a stream végén majd visszahívlak, addig is folytatom végre ezt a csennyűvéles questet. Hogy onnan folytassam majd az eventet. You are floating jade treasure of Chenyu. Már persze, hogyha nem olyan a játék, hogy csak azért sem lehet innen folytatni, de egyelőre mutatja. Úgyhogy nem aggódok. Legfeljebb a streamet meg átírom. Jó. Kész voltam, úgy se látszik. Na szóval, floating jade, treasure of Chenyu. Little Mouse seems to have some information about how to help heal Chenyu well. Here, over here. Itt a vízesés mögött. Oh, slow down! Watch your step, there's moss on the cliff. It's slippery. You're the one who needs to be careful. Pieman can fly after all. Nem tudom, téged majd mennyire fog tudni beengedni a barlangba. The rock here seems to be little loose. Nice! What we call the hogy hívod azt? Adventuring experience. Yeah, you're amazing, Miss Welsh Lotus. És most... Nyum. Explore the Dominus. There's more water here than before. Maybe I have to swim next time. Te ilyenkor te is látod? Lidőmá volt, vagy ilyenkor most teljesen láthatatlan? Kaparások. What huge claw marks and paw prints. Like some huge white bears left them behind. Yeah, huge, right? Na, merre lett? Ja, elfutott. Nem, nekem ki is írta, hogy fantasztikus vagyok. Ja, akkor mutatja rendesen. Érdekes, hogy Arkham ezt így nem tudják megoldani. Jaj, most hát nevelet írnak ki úgy. Akkor mégiscsak működik. Csak valahogy egyszerűen nem akarják, hogy működjön máshogy. Yeah, this is it. It's the clue I wanted to show you before, right here. What is that? It's so covered in moss that Paimon can't make heads or tails of it. Ezek hegyek, Paimon. Csak a hegy csúcsa nem látszik. Meg az a három figura. Meg az egy teljesen bemohásodott. There wasn't any moss the last time I came here. Zsivály meg közben ott unatkozik. És vágja le a fejünket. No need to worry, little Mao. It's so humid here that it's no wonder there's moss growing everywhere. There must be a way to clear it away. Siválj már Fanny a kését, hogy lekaparja. No. The moss came loose. Lemossuk. Úgy. Look, Welsh Lotus, look! A scene of ancient people attending a festival and performing a ritual. Pretty different from the festivals we have today, huh?
Sokkal másabb, mint a mai fesztiválok, nem? De ott van, ami a hegy tetején lebeg a kezében. Although the grown-ups in the city and the village all say that the Lord of Geo was the first to arrive in Chenyu Vale, I heard that the people in the picture actually got here even earlier than he did. Az emberek a képen korábban érkeztek meg, mint ő. Jó is, hogy ezt hagytam befejezetlenül a workquestek közül, mert mégiscsak köthető majd az eventhez. People back then used to throw bits of magic jade into the river, and they'd float along until they sank to the bottom. They saw it as a way to guarantee good weather, prevent the river from flooding, and ensure that the soil would be fertile. És ez mind Zsibájnak volt köszönhető, csak róla itt még nem beszélünk. Meghatározták, hogy a folyó kifolyjon a medzséből, és a talaj termékeny legyen. Zsibáj után is. Based on what we previously discussed, I'm guessing that Chenyu Vale will only be fixed after we found some jade that was thrown into the river in ancient times. That makes sense, doesn't it? De kíváncsi vagyok, hogy Adeptus Fujinnak milyen kapcsolata van Zsibájhoz, ha van egyáltalán. Folyóba dobtak járdékat az ősi időkben. Értelmezhető, amit mondok, ugye? Wow, you're so knowledgeable. Was your friend also the one who told you these stories? Állat vagy Ilmao? Első osztályú. Segédmateriális itt jelentkezik. A legendák lenyűgözőek. Yep, and everyone be really blessed and live happily ever after and all that. But I much prefer hearing her stories about ancient wars and battles. She told me that the warriors back then were all giants who were over 10 feet tall. Óriási harcosok küzdöttek akkor a területért, akár 10 láb magasak is lehettek. The warriors of Chenyu Vale were covered in tattoos, and they had those massive jade axes that could chop a person in half in the blink of an eye. Úgy legalább megcsinálták azt a játékban, hogy legalább egy óriással találkoztunk. Birám, azt hiszem Birám volt. Még Tösnek a vezére volt a Masters of the Night Wind, igen. Ja, azt hiszem most csak a gyártyákat mutatja. And the middle is led by none... Jaj, neked tűntem el? Az lehet. Ja, múltkor volt olyan, hogy múltkor, még évekkel ezelőtt, hogy mindegy, a legnyugatibb Inazumai szigetnek a sztoriát csináltam. Konkrétan besértünk a földbe, annyira bagos volt az egész. And the middle is led by none other than the Lord of Geo himself, or even tougher. They clad themselves in suits of armor that weighed over 1,000 pounds and fought with 100-pound spears. Nyugi. Nem tudok olvasni. Apparently everyone was at war back then, so much so that Bishui River turned crimson red. 100 fontos súlyos lándzsákkal harcoltak. Mindenki, aki háborúba volt, mindenki benne volt a háborúba, annyira, hogy a Bishui folyó vérvörössé változott. Later on the mountains to the south became nyugi, full of ghosts from that era. Even now, those who wander through the mountains might still be able to catch their singing and the wind. Még mindig hallani kakartok csörgését a szélben. Na, itt vagyok én. Ilyen, micsoda ijesztő dolgok ezek. Csukd be a füled, minipite. Nem hiszem, hogy ezek a történetek gyerekeknek valóak. Yeah, it sounds terrifying. Heart Mountains, right? You shouldn't dwell on this stuff all the time.
Közben az ősi szellemek kísértenek minket a háttérben. There's no way grown-ups would tell us these stories. They always say we're too young to hear them. Then they'll turn us rotten and stuff like that. But I'm old enough already. Hearing a story is not going to turn me into a monster yet. Azt még fel kell nőni. Besides, there aren't many adults still around who know these stories anyway. If my friend hadn't told me, I wouldn't even have known the stories about this picture. Barátom nem mondta volna el nekem. Semmit nem tudnék erről a képről. Okay, fine then. Yes, we move on. So, the grown-ups were right to say that those ancient people threw the jade into the river from somewhere up high. But where exactly? Na, menj az útból, Mao! Where did all the jade float off to? Honnan dobták le azokat a játékat? És hova lebegtek el azok utána? Oh, well, it must have sunk to the bottom, right? It's not that simple. If it was thrown in somewhere upriver and even if it sank to the bottom, it would still be pushed down river by the current. Let alone after so many years. És lemosta volna a lemosás mosottja a folyónak. Ennyi év után. Besides, I've never heard talk of any ancient ritual jade being found upriver. Na, menj oda az a teknőshöz. Genuine is a small place after all. If there had been such rumors, everyone would already know about them. Lettek volna ilyen pletykák, azaz. Mert ami a miénk. Lettek volna ilyen pletykák, már mindenki tudott volna róla. You know so much. Valami lespawnolt. You future scholar material for sure. But what if I don't want to be a scholar? They don't earn much more and it sounds like no fun. Földrengés. Then become a traveler just like us. What could be more fun than adventuring around the world? Seeing as we now know the side of the range. Seeing as we now know the side of the range is right, what should we do next? Vizsgáljuk, hogy folyik a folyó valahol föntről. Hello, Remolian. If you want to see how the river flows, maybe it would be a good idea to try the tall watchtower aboard the Yellow Wharf. You're a clever one, Miss Byman. Of course. Közben semmi, csak elszabadultak az adeptusok. Körbe akarok megnézni. Okay, let me know when you're ready. Hova játsz? Azért játszik Duracányos és Ribály. Igen. Ó, tényleg gondoltam volna erre is. Hívok még vendégeket. Na, most már mehetünk. Take another look around, sure, remember to let me know when we're setting off. Az a baj, rövid idő után ők is eltűnnek. Állj, fölfelé, alright then. És most elrabolnak? Zsibályt meg lehagytuk. Találj meg minket. Look, from up here you can clearly see how the water moves faster through those narrows, then slows down again as the river widens out. The jade must have stopped there. We should find what we're looking for there. Arra kiszélesedik, a járdáot biztos megrekedt, és meg kell találnunk azon részen, amire vágyunk. Hamarosan be fog csapódni valami, érzem. Wow, you're such a real whiz kid.
I must be wondering though, what's that massive thing in the distance? Adeptus támadni akar. That here thing is the jade mouth, the legendary jade ring that an Adeptus threw into the river. Oh, but the river curves around there, so the current should actually speed up. És a folyót egyre szélesebb arra felé. Yeah, so the rapid flow around the bend might have resulted in things being deposited along the convex bank where it widens. So there's actually a good chance that the jade is at the bottom of the river, somewhere around Jade Mouth. Of course, that's assuming that the course of the river hasn't been artificially altered. Valahol a jádeszáj körül. Természetesen ez azt jelenti, hogy a folyónak az a része nem volt mesterségesen módosítva. Not to mention, there's a fisherman's legend that goes something like Jade shall rise from sunken mouth, or something like that. Anyway, let's go over and take a look around first. Valami ilyesmi. A járde a lesüllyedt szájakból szárnyal fölfele. Mindegy, nézzük meg, mi van ott. Compared to Little Mao, Paimon feels like she's completely out of her depth. It's because my friend is amazing. She knows everything there is to know about the mountains, and she's taught me loads too. That's how I have learned so much. Közben kapjuk az áldást nagyon. You're unfit for duty, Minipie. As the young lady, I'm most disappointed. Feladatod elbuktad, Minipite. Fiatal hölgyetként csalódtam benned. Ash Lotus has a really faded mountain error. May I ask my gun to your head or something? Does the adaptal energy you used have side effects? Ja, piruettező adeptusokat látok mindenhol. Lehet, hogy a fejembe szállt. You're behaving pretty strangely. Nem mellékhatások? Kísértik az elmédet? Nagyon furcsán viselkedsz. Nekem mondod. Nekem mondod. Whatever the case, let's go down and get on a bamboo raft. Oh yeah, Jade Mouth, here we come! Történetben hol tartasz? Azért érdekel, mert csak részeket láttam belőle, de egyben nem néztem meg. Egyelőre Fujin még elrabolt minket. Még valahol nagyon az elején, azt hiszem. Még a hegyi orosznál se támad ránk. Vagy hát hogy hívják őt? Suannibist. Azt hittem X-el van. Hogy haltál meg? Várjál, segítek! Ja, azt hittem meghaltál, azért maradtál úgy. Jó, bosszú elvis minket. Simon coming aboard? Wait, is that Little Mao? Come, I take you. Kíváncsi, hogy fel tudsz-e szállni? Alright, boatman, take us to the Jade Mouth. Alright, Jade Mouth it is. The other two, you're tourists? Well, if you're here for sightseeing, there's not many locals. Hey, you could say that Mr. Boatman aren't there any stories about the Jade Mouth that I haven't heard before. Itt gyorsan kell magyarázni. Knowing you and how much you love your stories, kiddo, you must have heard. Tell me more. You must have heard. Alright then, well, I heard it mentioned that the Jade Mouth was like Slappy and he marched through here to save the people of the genuine legislators to prevent the naval advance from downstream, the local Adepti. Megakadályozzák a tengeri kísérleteket a kifolyásból. You're making it up as you go again, Gramps. There's no way that Levi's navy came up this river. I've heard that the Jade Mouth was formed by a piece of jade left behind by a giant carp.
those days, Betty got tried to redirect the river down the Millennium Station and both of the banks in genuine, but the giant white snake and the giant carp who were rushed her subordinates disobeyed her orders. The giant white snake held a meat to the main. She threw the jays she wore here. The jays pinned the river down, and ever since we have no more floods, and everyone can live peaceful lives on the sides of the river. He has at the bottom and below. You might understand a lot, kiddo, but you haven't seen much. Take a closer look here. There aren't any crabs on this river. See, after it was been done by the jays, it's true that the river hasn't flooded, but that's also meant this hasn't been about our irrigation crops. So that's what was a wide, gently flowing river is today's rapid flowing torrent instead. És megkezdésre következő. Such a river lives on a substance zone for the earth and its banks, and of course that also means no people living peaceful lives of above its sides. Ez így nagyon szar. Paimon gets it now, but you just said that Adeptus was assisting a lot of geometers anyádat. That's how it all died ago. Some people believe that the first... Vágd azt a csirkét! Some believe that the first one was your lonely officer, but in general, when left the Adeptus were protected our ancestors. Lényeg, hogy megvédtek minket. I've heard the grandpa Lou say that this ceremony is actually for the god Adeptus who planted our first tree. Közben ne süllyedsz el minket. Oh, but aren't those Adepti meant to be the baddies? They were serving under the baddie god after all. In some stories they are the baddies, while in others they are the goodies, but it was such long time ago. Even the grown-ups don't remember much, so they always start to meet to the main. Ne próbálják meg, az a lényeg. Yeah, Tobacco was friends of yours again. How can such supernatural beings be held to our simple codes of right and wrong? As far as you're concerned, all the forces that have ever been best and protect this land deserve our offerings. Mindenki megérdemli az áldásunkat. Oh, there you go again. Alright. Time to get off. We're here. Végre. Thanks, Gramps. Ezt a River Breeze... Nem gondoltam, hogy ezt el fogom tudni olvasni. But here, this is the Jade Mouth. Jó. Print screen. Ezt már csak felolvasom. Such a huge chunk of jade, and even the other pieces on it are massive. Whoever it was that threw it down, Adeptus or not, must have been absolutely titanic. Oh, végre. Adeptus-e vagy nem, ki letette ezt, biztos titanikus lehetett. Magyarul gigantikus. Végre befogták. El sem hiszem. Ilyenkor látszik mekkora anyád. És meg Maónak be nem áll a szája. Azt hitted pihenő van még? Dear Adepti, come in all shapes and sizes. They could be as tall as the clouds or small enough to hide a mist pool and leave. How did the rest of it go again anyway? You get the picture to some Adepti rule. Megvan a kép, Adeptus erő! Akartam mondani, látszik milyen zsenik voltak a fejlesztők. Elolvashatatlan. Nem érzem a számot. Annyit magyaráztam már. Konkrétan bizsereg. Bizseregnek a kezeim meg a szám errefelé. Hogy... The kávé majd felfrissít. Well, here's the jade mouth, but how are we gonna find all that jade underwater? So that's how it is. The spring cries ripple through the waves. The shrines depart from northeast shores. Végre. Mondhatom rádiósan is. The heights and shallows in the southwest hide. Sun and earth from each other divide. The eternal whirlpool that never churns. The beautiful jade concealed within. Sose csúrnásodik. A csodálatos jade benne lakozik.
Szóval a karakter számra kapják a bónuszt a történetírók. Valószínű, mert hogy nem olvasom el a felét, akkor az biztos. What's that little mouse singing about? It sounds pretty complicated. Ja, énekelnem kellett volna? Nem fogom énekelni. Most már. It's one of our local folk songs. Macska a vízben. I heard an old granny singing it as she was gathering herbs. It means if you you will look out from the center of the river to the banks on the others and on either side, you see two stone shrines hidden to the northeast and the southwest. És a legenda tartja, hogy még egy mágust is megidézhet számszeríjjal. These shrines keep the mighty whirlpool in the center suppressed. Észak-keletre van egy rejtes szentély, és észak-nyugatra ezek a szentélyek tartják a mágikus csavaros vizet a közepében nyughatottan. Micsoda trükk! Paimon understood the last bit, so the jade is all hidden beneath the whirlpool. Ezt meg Linny hónalja. Yep, sounds like we're going treasure hunting, hooray! Hooray indeed! But the area between the northeast and southwest is so huge. After all, in the broad sense, the northeast and southwest of Jademouth can include pretty much the whole world. Észak-kelete és észak-nyugatra a Jademouth-tól gyakorlatilag az egész világban lehet minden. You're always thinking outside the box, Miss Paimon, but there's no need to worry. Already have an idea where the shrines will be, because Will, my friend, told me. Come on, let's roll. Ott lesznek a szentélyek, mely barátom mondta nekem, menjünk, guruljunk. Várjuk egy percet. Does anyone else think a giant maelstrom suddenly appearing here might not be too great? A Sribiből megjelenő óriás bánagenyó nem biztos, hogy jó dolog. Oh yeah, won't that mean that boats will no longer be able to sail in and out of Willong Wharf? Oh, don't worry about that. My friend told me that once we're done what we need to beneath, hogy már végén legyünk már ott. The wharf will be disappear completely, otherwise how would all the old boatmen carry on making a living? És ki se tudod rendesen végezni. Fejbe kell etői teljesen. Máskülönben az öreg hajósok hogyan élnének meg? Wow, so it's not just a smart purple, but a considerate one to boat. Let's get going then. Jó, Linny elméjét egy kicsit meg kell gyógyítani, mert megbolondult. Jó, most már minden rendben van. Merre van az észak? Kelet. Na, végre valakik, akiknek leverhetjük a veséiket. Jó. Megint rossz irányban van a karakter. Rossz pozícióban, egyesre, kettesre, kettesre, egyesre. Miért visszhangoztak a treasure hoarderök?
Sis, yeah, right, low, son. Oh, who does the disturb regulators with the tongue of all the conversation compared to query of the objectives? Ah, and there's a bad amount of terror and adaptized feeling talking from them. Then from. Meghaltál meg? Még nem is olyan kemények. Hoppá! Creepy pain. These mugs are regular heat picking Bruno's dust out and make a clean steak. Mistake? Seek? Vagy mit mondott, mit tudom én? Nekem a 10. Someone's notice. The spring's cries ripple through the vales, the shrines depart from northeast shores. The ice and shallows in the southwest hide. Sun and earth from each other divide, the eternal whirlpool that never churns. Délnyugaton bújik, nap és föld egymástól el. Határolódik és az örök vizes kavargás, ami sose csörnül. We have found the 2 shrines the legend speaks of it, and it seems they too are related to our ancestors in the mountains, but the meaning of the folk song mentioned above remains unclear. De a népdalnak a jelentése alulírottan nem éppen tiszta. Közben ne égesse el minket, légy szíves. We don't have a clue what to do here. We're just running around like headless chickens. Everyone got really worked up when they heard that our comrades excavating and shipping antiques were already making big mora. Who knows how much longer we have to stick around here? Antik tárgyakat árultak az őseink, már eddig is elég sok morát gyűjtöttek be. Ki tudja, milyen sokáig kell még itt maradnunk. Oh, she really was right ahead of you. You are pretty out of... Azt se tudom elolvasni. Jó, meg volt a felajánlás. És ahogy hallottam, ki is futottam az időből. Jó, legfeljebb még csinálok. Kivéve, ha valaki eloltja a tüzet, de akkor tudok, nem dob ki innen, remélem. Jó, hiába ezeket nem szoktam nagyon használni, 1-2 legalább csinálok. Cream Stew van 14. Nem, majd is tudok legalább sütni. Spicy stew, Barbara's specialty. Carrots cut into cute little stars make this dish. Wait, where did this spiciness come from? Tényleg. Azt láttam, hogy Barbara beszél egy csípős energiaitalról, mit ő készített. Meg akarok kiegyezni a Genshin részéről, hogy nem csináltak olyat a valóságban is. Genshin Impactes energiaitalt. Csípős barbarás energiaitalt. Barbara is már mióta megjelent. Még valami limitált kiadás, mondjuk. Lehet, hogyha volt ilyen, akkor nem is tudnék róla valószínű. Na de egyelőre ennyi lett volna ez a mai stream, az időnk lejárt.
És tényleg még a... Ja, azért is fejlesztettem Barbarát, mert felírtam egyszer, hogy a szülinapját elfelejtettem. És az júliusban volt azóta. Próbáltam bepótolni. Hol van? Odaírtam. Még üzenetét eltettem. Az övéiket is majd még ezekre az üzenetekre is még lesz egy külön fejlesztés, ha már őket itt hagytam. Na mindegy, akkor ezek szerint el lett téve. Ja, ha el lett téve, akkor... Jó, még megcsinálom, hogy itt meg lehet. Mondjuk, ha van még dolog, amit meg lehetne csinálni. Ó, Transdomének. Egyelőre Barbarával. Jó, Ring of Warriors is el fog onnan tűnni. Ó, tényleg még. Ezt eltesszük. Még a Freedomra, mert muszáj. Meghívás közeleg. Csak a Freedom, amiből alig van. Csapatot nem váltok, csak azért se. Ez a muslica itt legyeskedik a szemem előtt. Még hányat lecsaptam már? Jó, mehetünk. Ja, az a jeges, azt mondottam volna. Mindegy. Oldják a bajsát legalább. Na most! Ide, oda, hova? Jó, azt hittem, hogy a charge-nek ad bele valamit, legalább. Ja, tényleg én is tudok ilyenkor. Ugrálni, azt elfelejtettem. Maradék 20-ast. Jó, akkor lesz még egy Transdomain.
de azokat már csak megcsinálom, nem teszek el rá rezint, mert az új karakterekre még nagyon jól fog jönni az a 3. Főleg, hogy 3 új karakterem van. Többek között Colombina. Jó, hosszú van rá elmenni, úgyhogy... Jó, lesz egyszer sájd. Meg lehet még és de és hát, ha nem bánom meg. Mégis Barbarával megyek oda, mégis ha gyengébb is. Azt a két. Mennyi volt az? 2 millió? No. Ja, 200 volt. És már meg is van. Na, lesz durvább is. Jöhet és daha. Csak hogy meg legyen a heti. Ja, egyébként mehettem volna Boreasra is, ha nem lenne olyan távol mindentől. Rendes bosszra, miután odaérek. Ja, főleg pajzs. Legalábbis nem árt, ha van pajzs, meg jó healer. Úgyhogy jók vagyunk. Meg vagyunk. Nekem se áll meg. Hoppá! De nagyon korán mindig lebújik. Hiába nem találjuk el. Remélem először a vizet adja majd be. Jó, tüzet viszi, nagyon jó. Ó, most küldi eleget.
Ajajajaj. Jó, majdnem megpusztultam, ajaj. Nincs életem, én nem pusztul meg. Ja, mert még időben befúrta magát. Nem tudom, lehet, hogy a szerver szinkron miatt volt. Nagyon sokáig nem volt neki élete. Na, megvan ez is. Legfeljebb még forcsolni kéne. Jó, ez a hét akkor legalább megvan. Teljesen meg még. Esetnél a zubában, de egyelőre ennyi. Oké, és akkor most már tényleg ennyi lett volna ez a mai stream. Köszönöm mindenkinek, aki itt volt. Legközelebb majd hétfőn találkozunk ismét a 3 hétfői horrorban, és előtte igyekszek beszorítani még egy fejlesztőt is. Még rá is ráfér a hílelésére a fejlesztés. Jövő hétre még mindig nem ígérek teljes visszatérést a streamek számának a szempontjából. De a 3 hétfői horror mindenképp meg lesz tartva. A Genshin stream meg lehet, hogy majd délelőtt, attól függ, hogy fennmaradok-e vagy nem, ki tudja. YouTube-osoktól elbúcsúzok, holnap jövök, vagy 10-től, vagy... Az a biztos, hogy fejlesztő lesz, vagy hétfőn, vagy kedden. 3 hétfői horror, este 8-kor. Az fix. Addig is szevasztok.